A téli szezon közepére a kiadósabb havazásoknak és nagyobb hidegnek köszönhetően sikerült minden nagyobb sípályát beüzemelni a környéken, így az ide látogató turisták kedvük szerint válogathatnak. Csúszhatnak Homoródon, de akár Hargitafürdőre is ellátogathatnak. Igazi téli vakációs hangulat uralkodik a környező síparadicsomok környékén, hiszen a hideg évszak sportjait kedvelők nem csak hétvégén, de a hétköznapokon is szívesen csúszkálnak valamelyik sípályán. A helyi lehetőségek a turistáknak is kedveznek, nem csak a páratlan látvány, de az olcsó árak miatt is. Homoródon például 25 leért bérelhető sífelszerelés, a felvonás 30 lejbe kerül, és aki órákat szeretne venni sízésből, annak 40 lejt kell fizetni. Folyamatosan vannak vendégeink, ugyanazok a vendégek jönnek vissza, akik tavaly jártak, az oktatásnak az ára az ugyanannyiba kerül, mint a tavaly, 40 lejbe kerül. Gyermekektől elkezdve felnőttekig folyamatosan igénylik az oktatást, és amiben tudunk, persze segítünk. Még plusz a kölcsönzés is, az órák is ugyanannyiba kerülnek, mint a tavaly, nem változott semmi az árban. Eljövünk egy kicsit síelni. A pálya nagyon jó, féltünk, hogy meleg van és kicsit olvadt lesz, de nem, nagyon jó. És nincsenek sokan, és szép a kilátás is. We are from Holland, from Amsterdam. Hollandiából, Amsterdamból érkeztünk. 10 napot fogunk maradni, és meg kell mondjam, nagyon szeretjük itt. A hó, az időjárás és az étel is nagyszerű, úgyhogy mindennel meg vagyunk elégedve, nyilatkozta egy turista. Hargitafürdőn elsőként a csipike pályát indították be nem sokkal karácsony előtt. Az üzemeltetők reménykednek, most már zavartalanul, megfelelő hóviszonyokkal működhet a pálya. A gyerekek nagy kedvencét, a hópánkót is beindították, így egyel több kikapcsolódási lehetőséggel várják a Hargitafürdőre látogatókat. A csipike pályán a felvonó egyszeri használata 2 lejbe, a napi bérlet pedig 40 lejbe kerül. Da, e foarte bună. Astăzi a nins mai mult ca niciodată. Nagyon jó a hó, meg vagyunk elégedve vele. Ma annyit havazott, mint még soha, úgyhogy most már minden rendben van. A sízés is jól megy, tudtunk léceket és botokat kölcsönözni innen hátulról, és a pályákkal is meg vagyunk elégedve. A Miklós pályát csak szilveszter környékén kezdték üzemeltetni, mivel azelőtt sem a hóviszonyok, sem a hőmérséklet nem volt megfelelő a működtetéséhez. Az illetékesek szerint idéntől esti sízésre is lesz lehetőség, hiszen új reflektorokat szereltek fel. A Miklós pályán 1 lej 50 banit kérnek a sífelvonó használatáért, a napi bérlet pedig 25 lejbe kerül.